Átragyog-e rajtunk? Turmezei Erzsébet verse. Benéz a nap a templom ablakon. Átragyog a színes ruhájú 12 férfi alakon. Tarka foltokat vet a padsorokra, s a kisfiúra édesanyja mellett. Az nézi egy ideig álmélkodva a szép mozaik templom ablakot, a 12 sugárzó alakot, aztán kérdez, legrosszabbkor talán. Megkérdezi, kik azok, édesanyám? Tart még az igehirdetés, édesanyja csak arra figyel, s a kis kérdezőt súgva hirtelen egyetlen szóval csendesíti el. Keresztjének! S hangzik tovább a prédikáció. Szól az orgona, zeng az ének. Gyerekek! Vetődik fel hittan órán néhány nap múlva váratlan a kérdés. Milyen emberek a keresztjének? Ki mondja meg nekem? S a kis csapat nagy igyekezettel töri a fejét a feleleten. Aztán egy kisfiú jelentkezik. Tanítója ilyen feleletet egyhamar újra aligha kap. A keresztjének olyan emberek, akiken átsüt a nap. Milyen gyermeki igaz felelet? Lehet-e annál drágább feladat, mint hogy rajtad, rajtam, mindegyikünkön átsüssön, ragyogjon a nap? Átragyogjon sötét világba, és beragyogjon sötét szíveket? Nem, ennél szebb feladat nem lehet. Kísérjen hát egyre a kérdés tovatűnő évek alatt. Átragyog-e? Átsüt-e rajtad? Átragyog-e rajtam a nap?